Szép jó napot kívánok, én Ment Bandit vagyok! És elérkezett a motor bemutató ideje. Az én kis gépemet szeretném bemutatni nektek. Hoppá, elfelejtettem letakarni a láncszámtáblát. Azt még megoldjuk gyorsan. Hülye gyerekek meg kacskaringóznak jobbról-balra. Ő lenne az én kis Aprilia Tuono, ja bocsánat, az én kis GSF 600-as banditom. Ó, a fene vigyel! Húzza a szakállamat! A nyavajás bukós isak! A fene vigyel! Ja, tényleg most jut eszembe, hogy ma borotválkoztam reggel. A kurva anyádat miért húzod nekem ennyire? Miért mondasz ilyet? Most miért bántasz meg? Mert hülye vagy. Most beállok 250 utazóra. Nem tudom, hogy még kiabálok állandóan. Nagy a szélzaj, tudjátok ilyenkor. Most megnézzük, hogy mit bír. Már 300. Már 50. És mindjárt én hazudom. 400. Wow. Ilyen gyors megállás, gyerekek, egy bandit se bír. Mi ez az illat? Mindjárt megnézzük. Gyerekek. Megálltam már. Mi ez a jó illat? Olyan dupla húsos sajtburgernek. Hát, majdnem. A hús az stimmel. Az igen? Már 400-al ilyen kanyart bevenni. Ó, egy kicsit visszaveszek. 380-ra. Motorozni indultam. GSF-fel alattam. Ment Bandit az én nevem. Csatorna Fedél a Fedő nevem. Azt kerülgetem jobbról balra. Google fordító a motorom hangja. Adelkevik, nem viccel. Megy a motorom vagy 210-szel. A mondandóm elfogyott. Így tovább nem trollkodok. Hi, jól látom, az egy bogaras tábla. Úristen, forduljunk vissza. Utálom a bogarakat. Még jó, hogy nem hallgattak a motoszándélyosok, hogy vezessük be a bogaras táblát. Most megmenekültem a bogaraktól a pleximen. Látjátok, most tiszta van ott a plexim. Nos, hát ha a banditokat egy bizonyos ponton dörzsüljük, akkor megszólalnak. Hülye vagy. Ez működik. Távos sátán. Köszönjük, hogy megnézted ezt a videót. Iratkozz fel Ment Banditra is, és ránk is. Ez a videó Ment Bandit engedélyével készült. Köszönjük a lehetőséget. Ha szeretnél még ilyen videókat látni, akkor lájkold és iratkozz fel.